Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Január 1-e. Kívánok egy boldog, kellemes, új esztendőt, erőben, egészségben, és sok szerencsét minden életterületen. Január 1-e az a 8. nap a jó szellemek éjszakáján. Ahogy átéled ezt a napot, átviszed ezt az energiát augusztus hónapra. Sőt, ugye az esti órákban kívánhatsz valamit, mert a jó szellemek megígérik, hogy ez a kívánság megvalósul. Hogy miről van szó, milyen területen lesznek ezek a jó hírek, vagy kialakul valami, hiszen ez a kívánság megvalósul, arról beszámolok itt most ezen a felvételen. Január 1-én este 11 órakor tartok egy szertartás, e-mailen keresztül jelentkezhetsz. Az energiai egyensúly az 4000 forint. Hogy miről van szó? Ez összefüggésben áll augusztus hónappal, tehát az oroszlán jegyével. Az oroszlán jegye felett a nap uralkodik, ezért választottam ezt a jóslást, hiszen itt látható a nap energiája megvilágítja az élet útunkat. Erősíti a belső énünket, hogy magabiztosak legyünk, hogy meglegyen ez a magabiztos fellépés, ez a kisugárzás, ez a fény, hogy legyen meg ez a világosság, hogy a nap megvilágítsa az élet útunkat, vagy bizonyos területeket, hogy kiderüljön a valóság, hogy láthatóvá tegyen valamit vagy valakit. Ez lehet egy találkozás is. Befolyásolja a sikereket, az elismeréseket, hogy meglegyen a nyilvánosságon is ez a magabiztos fellépés, hogy mások észrevegyenek bennünket. Azon kívül jelenti a kreatív tevékenységeket is, ami az egészségügyi témákat jelzi. Itt a szemről van szó, ebben is segít, azon kívül a szívbetegségeknél. És most megnézzük, hogy mit mutatnak a kártyák. Ez egy általános kivetés, de megvan arra a lehetőség, hogy kérd ezt a jóslást, amikor arról van szó, hogy kell, hogy a nap megvilágítson bizonyos témákat, vagy az élet utadat, és akkor látható lesz valami. Az életutam, így hívom ezt a jóslást. És megnézzük, hogy mit mutatnak a kártyák. Itt bal oldalon van a jelenlegi helyzet és a közeljövő, ezzel szemben a távolabbi jövő. Itt a kelyhekről van szó. A kelyhek jelentik az érzelmeket, de a 9-es szám utal még korlátozásokra. Ez olyan, mint egy kerítés, hogy nem tudjuk, hogy mi van a kerítés mögött. Tehát nem tudjuk, hogy ki hogyan érez velünk szemben. Vagy azt is jelentheti, hogy valami blokkol bennünket, és nem merjük kimutatni az érzelmeinket. Ezek lehetnek félelmek vagy bizonytalanságok, hiszen nem tudjuk, hogy a másik hogy reagál erre. De szerencsére itt van a tolvaj. Ebben az esetben a tolvaj segít, hiszen eltünteti, ellopja ezeket a korlátozásokat, és akkor itt látható a szerelem, egy találkozás, egy jó hír, ez lehet egy szerelmes levél is, hiszen itt is a kelyhekről, tehát érzelmekről van szó. Itt lesz egy új irány, változások, esetleg egy utazás, és itt látható a találkozás újra a kehely, tehát újra érzelmekről,
Szerelmi kapcsolatról van itt szó. A tolvaj eltünteti a bizonytalanságokat, a félelmeket, itt van a találkozás, a változások, a szerelem és egy jó hír. És megidézzük, hogy mi várható még, ami a távolabbi jövőt illeti, hogy mit mutatnak a kártyák. Itt vannak azért még kihívások, hiszen valaki támad bennünket, vagy támadja őt. De itt látható ez az uralkodó nő, és az uralkodó nő uralkodik a helyzet felett. Lesz megoldás. Itt mindkét kártyánál az anyagiakról van szó. Ez a király jómódú. Tehát itt lesz anyagi segítség, vagy nyeremény, vagy bevétel. Mivel az érmék a pénzt jelentik, ez összefügg a munkával, a hivatással is, az lehet egy jó ajánlat, és itt a könyv utalhat tovább tanulásra. De nem csak anyagiakról, vagy a munkahelyről van szó, hanem itt megjelenik a hold, az jelentheti az anyukát, az anyai érzelmeket, a családi kapcsolatokat. Itt is megvannak az érzelmek. Azon kívül a hold jelenti a vágyakat, az álmokat, az elképzeléseket, és ez az álom megvalósul, hiszen itt a 10-es szám utal egy új kezdetre, amikor egy új periódus kezdődik az életünkben, újra a kehely, és itt érzelmekről van szó. Ezek lehetnek anyai érzelmek, ez lehet az intuíció, vagy lehet a szerelem, a párkapcsolat is. Amikor egy álom megvalósul, lesz egy új kezdet. A képek nagyon szépek, tehát van itt jövő. Az egyetlen, ami nem nagyon tetszik nekem, az, hogy itt valaki támad tégedet, vagy őt, de az uralkodó nő segít uralkodni a helyzeten. És ez volt a felvétel. Kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Dendera!